Én mindig úgy szoktam fogalmazni egyébként, hogy nem a kiskutyáért kifizetett összeg a legmagasabb díj, amit a kutya egész életén keresztül fizetni fogunk. Ezek a kutyák fogják majd később generálni azt a következő kiskutya nemzedéket. Minden egyes ilyen egyesületnek vannak tenyésztési szabályok. Zűr van a fejében, tehát egy oltási könyvre azt hiszi, hogy törzskönyv. Nem fogja föl, hogy egy oltatlan kutyát nem viszünk haza 6 hetesen. És a Szapinak a tevékenységét egyébként az a vicc, hogy ezek a befogadtam, meg a megmentettem. Igen. Konkrétan ők generálják az egészet, mert ugye olcsó húsnak híg a leve, de azért megveszem az olcsó húst, hát ha nem lesz most olyan nagyon híg ez a dolog. Egy örökbe fogadott kutya sokkal inkább tisztább küldetés, mint elmenni egy Szapihoz, és éppen megvenni az aktuális szülőt. Tarts velünk az Én Kutyám Podcast adásaiban, ha szeretnél még tudatosabb állattartóvá válni.